A Titkok és Ereklyék mai műsorában láthatják a világ legrégebbi föld alatti templomát, amelyben 6000 csontvázat őriznek. Vajon tényleg gyermekek tűntek el ebben a sötét labirintusban? Ez a férfi meg akarja oldani az igazi végzett templomának rejtélyét. Titkok és Ereklyék, a Mona Lisa kód. Először azonban lássuk Leonardót, a művészetet és a tudományt áthidaló zsenit, aki kódokkal és rejtjelekkel írt. Újabban pedig egyesek azt állítják, hogy legnagyszerűbb munkája rejtett, eretnek üzenetet hordoz magában. Ez rendkívüli. Vajon ez felfedi Mona Lisa igazi személyét? Titkok és Ereklyék. A Mona Lisa kód. Leo Stevenson a nagymesterek művészi technikáinak szakértője. A világ néhány legismertebb múzeumától kapott megbízásokat hiteles másolatok festésére. Leonardo az egyik valaha élt legkivételesebb elme, aki mindenre képes volt. Háborús gépeket tervezett. Elbűvölte a repülés és a búvárkodás mechanikája, az emberi test anatómiája nem különben. Ám Stevensont csak egy bizonyos műve érdekli. Kétségkívül számos titok övezi a Mona Lisát. Stevenson Londonból az olaszországi Firenzébe utazik. Da Vinci, egy parasztasszony törvénytelen fia, 14 évesen érkezett a városba és festőírasnak állt. 22 évig élt és dolgozott itt. Stevenson egy olyan férfival találkozik itt, aki hozzá hasonlóan lenyűgözőnek találja a Mona Lisát. Silvano Vincetti művészeti detektívnek kiáltotta ki magát. És Vincetti most az igazi Mona Lisa nyomában jár. Ezt az asszonyt a művészetek világában elfogadták, mint Da Vinci mesterművének alanyát. Vincetti Firenze régi, középkori utcáira vezette el Stevensont. Itt áll a romos Szent Ursula kolostor. Az egykori apácazárdát Medici Szent Angéla alapította 1535-ben. Az itt élt apácák élete itt is ért véget. A régészek jelenleg a régi kápolna padlója alatt tárják fel csontjaikat. A kolostor azért került Vincetti érdeklődésének középpontjába, mert állítólag egy gyönyörű 16. századi asszonyt, Lisa del Gherardinit is itt helyezték végső nyugalomra. A nő Francesco Giacondo selyemkereskedő felesége volt, és Madonna Lisa néven is emlegették. Azt tartják, hogy Da Vinci mesterműve róla kapta a nevét, hiszen vagy Mona Lisának, vagy La Giocondának hívta. Valeria d'Aquino régész figyelmét néhány olyan sír felé fordítja, melyek szerinte Lisa Gherardinihez tartozhatnak. Nemrégiben fel is tárt itt emberi maradványokat. Két lánya volt, akik apácaként éltek itt, és ő úgy döntött, hogy élete utolsó éveit a közelükben tölti. Tudjuk, hogy Lisa Gherardinit itt temették el valahol ez alatt. Valahol itt temették el Lisa Gherardinit? Igen, valószínűleg. Találtunk itt egy koponyát, és néhány további emberi csontvázmaradványt. Ez az állkapocs darab az itt talált koponyához tartozik. Tehát ez akár Lisa Gherardini is lehetett?
Igen, lehetséges. Vincetti a következőkben összeveti a koponyát a Gherardini család egyik leszármazottjának DNS-ével. Ám Stevensonnak meggyőződése, hogy a Mona Lisa jóval több kérdést vet fel a modell puszta személyazonosságánál. Stevenson hisz abban, hogy bár Da Vinci élete során alig 20 festményt fejezett be, a Mona Lisával nem csupán egy megbízást teljesített. 16 évig dolgozott a festményen. Egyik műteremből a másikba vitte magával és folyamatosan alakította. Amikor elköltözött Firenzéből, körbeutazta vele egész Itáliát, majd a francia királyi udvarba is magával vitte. Da Vinci számára valamiért különleges volt ez a festmény. És Stevenson ki akarja deríteni, mi lehetett az. Da Vinci kielégíthetetlen kíváncsisággal volt megáldva. Az őt körülvevő világ értelmezésére tett kísérleteit gyakran túl eretneknek, sőt tabunak tekintették. Első életrajzírója Paolo Giovi szerint Da Vinci bűnözők tetemeinek boncolásából tanult, embertelen és undorító körülmények között dolgozott. 1550-ben Giorgio Vasari író eretneknek, semmilyen valláshoz sem tartozónak írja le Leonardót. Da Vinci balkezes volt, amit az egyház a gonoszszal és az eretnekséggel azonosított. Gyakran alkalmazta a tükörírást, amivel talán feljegyzéseit akarta elrejteni, ezzel akadályozva meg, hogy mások ellopják az ötleteit. Néha elgondolkodom azon, hogy vajon egyéb tevékenységeinek mekkora része tükröződik a Mona Lisában. Hogy festette a képre titkos üzenetként más, tudományos és filozófiai érdeklődését tükröző dolgokat. Azt tudjuk, hogy Leonardo a jegyzetfüzeteiben rejtjeleket használt. De vajon ez a festményeire is igaz lehet? A Da Vinci Kód című regényben az utolsó vacsora ábrázolása egy rejtett üzenetet hordozott Mária Magdolnával és Krisztus vérvonalával kapcsolatban. Az utolsó vacsora. Annyi mindent állítottak már a festményről. Bár a legtöbb tudós szerint Krisztus jobb oldalán János apostol ül, a könyv azt állítja, hogy az a személy valójában Mária Magdolnát akarta ábrázolni. És az alakok elrendezésével az eretnek Leonardo kódolt utalást tesz egy bensőséges kapcsolatra. Krisztus és Mária Magdolna kapcsolatát ma is viták övezik. Da Vinci festményei gyakran vetik alá e fajta vizsgálatoknak. Nem tudjuk, hogy a különböző festékrétegekben különböző jelentéseket rejtette el, rejtvényeket alkotott, vagy egyszerűen csak jól szórakozott. Silvano Vincetti művészeti nyomozónak meggyőződése, hogy egy kódra bukkant a Mona Lisán. Felkéri Stevensont, hogy utazzon vele délre, Rómába, hogy megmutathassa neki a felfedezését. Vincetti számára a festmény több egy női portrénál. Talán egy rejtett üzenetet is hordoz. Stevenson a Vatikán közelében álló fotóstúdiójába viszi. A festményt őrző párizsi Louvre múzeumban a festmény felületi állapot romlásától tartva nagy felbontású fotókat készítettek a Mona Lisáról. A képeken látható információ azt jelentette, hogy most először Vincetti és csapata a legapróbb részletekig áttekinthette a festményt. Emlékszem, egy éjjel éppen esett Rómában, amikor fogtam a nagyítót, és nem a legjobb technikával, de végignéztem az egész festményt. És végül találtam valamit a híd alatt. Vincetti úgy véli, hogy Leonardo apró jeleket festett a vászonra.
A digitális nagyítás elvégzése után Vincentinek meggyőződésévé vált, hogy egy szám, mégpedig a 72-es látható a képen. Szinte olyanok voltunk, mint a rejtjelek megfejtésén fáradozó egyiptológusok. Végre egyértelműen előtűnt valami ott, ahol kezdetben csak valami zavaros dolgot láttunk. Ezután Mona Lisa arca felé fordította a figyelmét, és két másik halvány, mégis hasonlóan érdekfeszítő jelet talált. Ez az S tisztán kivehető. A jobb szemében pedig az L betűt láthatjuk. Tisztán kivehető az L betű a jobb szivárványhártyájában. Az ilyen felfedezések után az ember egész valóját elönti valami szinte misztikus érzés. Az SL betűk és a 72-es szám. Számos művészettörténész és maga a Louvre sem ismeri el Vincenti felfedezéseit. Szerintük ezek a számok és betűk egyszerűen nem léteznek, hanem csupán a fatábla vagy a festék repedezései. Az elmúlt 500 évben a Mona Lisát kétszer is ellopták és savval megrongálták. Stevenson szintén szkeptikus. Nem győződtem meg teljesen arról, hogy valóban ott vannak ezek a jelek, és nem véletlenül ejtette őket a festő a táj és az illető személynek ábrázolásakor. De lehet, hogy mégis ott vannak. Stevenson egyelőre nyitott marad, mivel felkeltette a kíváncsiságát Vincentinek azon állítása, miszerint a látszólag női portré valójában egy szándékos rejtvény. Hogy kiderítse, mi lehet a rejtvény, Stevenson először az ülő alak mögötti különös tájat szeretné felfedezni. Megkeresi Derek Bear fotográfust és digitális képzőművészt, aki fotótechnikákkal elemzi Leonardo portréinak kompozícióját. Bear saját elméletekkel állt elő a festményen látható tájon álló különös figurákról. Mindenki mindig azon elmélkedik, hogy a Mona Lisa hátterének perspektívája miért olyan távoli. Ám mivel Da Vinci a perspektíva mestere volt, ez a távoli ábrázolás csak is szándékos lehetett. A Mona Lisa mutatja, hogy a női alak mögött látható tájkép nem illik össze. Csak az átrendezésével jön létre egy folyamatos látóhatár. Da Vinci valamilyen okból a festmény bal és jobb oldalán eltérő perspektívát hozott létre. Emellett a festmény ellentétes széleinek egymáshoz illesztésével is láthatóan folytonos horizont jön létre. Igazán rendkívüli. Ez több puszta optikai csalódásnál, mivel a perspektíva messze a távolban van. Az ember tudat alatt megpróbálja összerendezni őket, és ettől Mona Lisa szinte megelevenedik, és úgy tűnik, mintha mozogna. A tájkép szándékos manipulációja talán a figyelem felkeltését szolgálta. Ha igen, vajon miért? A legtöbb tudós úgy véli, hogy egy idealizált jelenet a művész képzeletének szüleménye. Egy asszony szerint azonban Leonardo valóságos tájat festett meg. Stevenson északra autózik, hogy találkozzon a hölggyel Bobbióban, a Piacenza tartomány északi részén található középkori városkában. Bobbio Ernest Hemingway szerint a világ legszebb völgyében bújik meg, és egy 1304-ben épült középkori várnak is otthont ad. Carla Glori olasz írónő szerint Da Vinci itt látta a mesterművében ábrázolt tájat. Leonardo tehát járt itt. Tudjuk róla, hogy megfordult itt? Jól mondom? Igen. Glori úgy véli, megtalálta a helyet, ahonnan Leonardo szeme elé tárult a tájkép. Gondolja, hogy mi most ugyanazt a tájat látjuk, amit maga Leonardo?
Biztos vagyok benne, hogy ebből a szemszögből festette meg a képet. A tájkép elemei valóban megvannak itt, a dombok, a völgy, a kanyargó folyó. Minden futólagos hasonlóságot mutat. Ám Stevensont leginkább a város különleges, púpos hídjának látványa ragadja meg. A híd, amint láthatjuk, az ülő alaktól balra található, és kissé más szögben örökítette meg a festő. Ebből a helyzetből festette meg, mivel így jobban látható. Elindulnak a pont felé, amit szerinte Da Vinci kilátóhelynek használt. Ez tehát a híd. Én hiszek benne, hogy ez a híd látható Leonardo festményén. Az 1472-es árvíz tönkretette a híd boltívét, amit később helyreállítottak. Tehát Leonardo idején pusztult el, Igen, tönkrement. a híd tehát 1472-ben pusztult el. A híd pusztulásának dátuma és a Vincenti szerint a Mona Lisában elrejtett szám kapcsolata különös egybeesésnek tűnik. Ha a híd Da Vinci szándékos rejtvényének része volt, mégis mit jelenthetett? A híd a térképeken a Ponte Gobbo, azaz a púpos híd nevet viseli. Ám a helyiek máshogyan. Az ördög hídjaként emlegetik. Glory azt tanácsolja Stevensonnak, hogy Bobbio ősi apátságába, a Szent Columbanus bazilikába is látogasson el. A szent maradványait őrző kriptában Stevenson találkozik Mario Poggi atyával. Miért nevezik a hidat az ördög hídjának? Jól ismert a legenda Bobbióban, és másutt is. Miszerint az ördög hídja Colombano jó és rossz közötti csatározását jelképezi. A legenda szerint Szent Columbanus lepaktált az ördöggel. A híd felépítéséért cserébe a gonosz az első átkelő lelkét követelte. A ravasz Columbanus azonban túljárt a gonosz eszén, és egy kutyát küldött át rajta. Ez igen feldühítette az ördögöt. Senki sem tudja biztosan, hogy Da Vinci valóban Bobbio bolthajtásos hídját kívánta ábrázolni, és az sem, hogy miért festett volna meg éppen egy, az ördög nevét viselő hidat. Da Vinci tudományos alapú művészi technikáit és műszaki rajzolói precizitását ismerve a festményein látható jelek mindegyikének láthatóan célja volt. Stevenson figyelmét ezután a Vincenti szerint Mona Lisa szemébe festett L és S betűk felé fordítja. Logikus, hogy az L Da Vinci keresztneve a Leonardo első betűjére utal. Vagy talán Lisa del Gherardinira, azaz Madonna Lisára. De mi a helyzet az S betűvel? Most Derek Bear digitális képzőművészhez fordul segítségért. Azt hiszem, hogy az S betű Salajra, Leonardo tanítványára utal, aki több mint 25 évig dolgozott a mester mellett. Gian Giacomo Caprotti da Oreno, becenevén Szalai, Da Vinci múzsája, modellje, és ma sokak szerint Leonardo ifjú szeretője volt. Bear összevetette Da Vinci Szalait ábrázoló portréját Mona Lisa arcával.
Annak ellenére, hogy a művészek közmegegyezéssel azt fogadták el, hogy a modell Lisa del Gherardini volt, az eredmény megdöbbentő. Ezt most lejátszom. Istenem, ez igazán rendkívüli. A hosszú orr ugyanolyan, a szemek hasonlóak, és az állvonala is egyező. Szalai beceneve, amit Da Vinci ragasztott rá, valójában kisördögöt jelent. Mivel a fiú igen pajkos volt, és gyakran lopott és tört össze dolgokat. Lehetséges, hogy Mona Lisa arca valójában nem is a gyönyörű és fiatal Madonna Lisa del Gherardinit ábrázolja, hanem inkább egy fiatalembert, akit sokan Leonardo szeretőjének tartottak, és aki számos festményén megjelenik. Ha valóban ez a helyzet, akkor a Bobbiói Ördög hídja játékos utalás lehet a Leonardo által szeretettel csak Monsalainak, én kis ördögömnek nevezett férfira. És a Mona Lisa valójában Lisa Gherardinit és Leonardo szeretőjét ábrázolja egyszerre. Mona Lisa, Monsalai, a kis ördög. Lehetséges, hogy ez a portré egynél több személyt jelenít meg egyszerre? Ha Da Vinci játszani akart, akkor veszélyes játékot választott. Akkoriban a homoszexualitás törvénytelen volt, és halálbüntetéssel sújtották. Talán emiatt tartotta a képet magánál 16 éven át. Nyilvánvalóan rendkívül fontos volt számára, ezért jóval több mindent belezsúfolt, mint gondolnánk. Rómában Vincetti azt állítja, hogy talán egy másik kapcsolat is lehet a 72-es szám és azon elképzelés között, hogy Da Vinci a szeretőjét rejtegette a Mona Lisa képben. Vincetti elméletének középpontjában a judaizmus áll, az a vallás, amit a reneszánsz időszakában széles körben üldöztek. Misztikus tanítások egy csoportjára, az úgynevezett kabbalára utal. Bár a kabbalista gondolkodás ismert volt az itáliai reneszánsz korában, Da Vinci nem kötődött hozzá határozottan. Vincetti ennek ellenére úgy véli, hogy a 7-es és 2-es számok a kabbalista jelképrendszer 72 isten elnevezésére utalnak, akik hatalmuknál fogva a természet törvényeit is legyőzhetik. A 7-es és a 2-es nagyon fontos számok. A 7-es a teremtés 7 napjára utal, és Isten pihenésének 7 napjára. A 2-es a hagyományos kabbalában a férfi és nő ellentétét és együttélését jelenti egyszerre, félig férfi, félig nő. Vincetti szemében ez a kettősség a kulcs a festményhez. Leonardo egy üzenetet rejtett el a képen, így a Mona Lisa kétféle modellt testesít meg. A nőt, Lisa Gherardinit, és a nőies férfit, Salait. Bár Stevensont továbbra sem győzik meg a festményen látható jelek, mégis indokolt lehet az efféle kódok elhelyezése. Ha Da Vinci egy titkos kapcsolatra utalt, azzal veszélyes vizekre evezett. Tudnia kellett, hogy ha felfedezik, az akár az életébe is kerülhet. A világ legősibb föld alatti templomának feltárása során több mint 6000 csontváz került elő. És azóta váltak ismertté az eltűnt gyermekekről és a holtak hangjairól szóló történetek. Egy ember most útnak indul, hogy megoldja az igazi végzett temploma történelem előtti rejtélyét. Málta csontkamrái. Ronald Hutton, történész professzor vonzódik az ősi vallásokhoz, ezért Szicíliából a földközi tenger közepén található apró szigetre, Máltára utazik.
Egy bizarr föld alatti templomban szeretne vizsgálódni, amely a régészek szerint jóval régebbi a piramisoknál vagy a Stonehenge-nél. A templom egyedülálló, mivel a régészeknek nincs tudomásuk másik, prehisztorikus föld alatti templomról. Ráadásul az elbeszélések szerint különös, megmagyarázhatatlannak tűnő dolgok történnek itt. A professzor kivesz egy szállodai szobát, majd a helyszínre indul. A helyi építők véletlenül bukkantak a templomra egy felszíni ásás közben. Hutton csak vezetővel fedezheti fel a templomot. Az alagutakhoz újonnan épült lépcsők vezetnek le. A régészek a helyet hipogeumnak nevezik, ami szó szerint azt jelenti a föld alatt. Az első benyomásom olyan, mintha egy föld alatti Stonehenge-ben járnék. A kikövezett átjáró egy sor tömegsírhoz vezet le. Majd egy újabb átjáró a sírokon túl egy második szintre jut le, az úgynevezett kígyóverembe. És egy sor kísérteties kamrába. Ezeket a tömör sziklába faragták, kizárólag agancsokból és vulkáni üvegből készített csákányok segítségével. Itt találtak rá az emberi maradványokra. 6-7 ezer emberi test lehetett itt, jobbára különálló csontok, amelyek miatt egészen más atmoszférája lehetett a helynek. Arra emlékeztették az embert, hogy egy hatalmas temetőben, egy csontteremben jár. Senki sem tudja, hogyan került ide ez a több mint 6000 ember, és haláluk körülményei is ismeretlenek. Egy oldalkamrába nézek le éppen, amelynek egyszerűen nincs padlója, csak egy boltíve. Ezek itt mély gödrök, mély rekeszek, amelyek több irányban is oldalvályatokba vezetnek. Egy gyermeknek ez rémálom. Talán egy kisgyerek rémálma vált itt valóra. ...1940-ben a National Geographic magazin borzalmas esetről számolt be. Egy csapat iskolás és tanáraik egy kiránduláson betértek a máltai föld alatti alagutakba. Ám nem jöttek ki, és a holttestük sohasem került elő. Hutton a Máltai Nemzeti Könyvtárba indul, hogy beszámolókat keressen a helyi újságokban az akkori időkből. A gyermekek tragikus eltűnésének hatalmas sport kellett volna kavarnia. De az is lehet, hogy a kis közösség nem akarta, hogy ezzel a történettel a figyelem középpontjába kerüljön. Joan Siberras könyvtáros is csatlakozik a kutatáshoz. A sziget újságainak több száz régi másolatát böngészik át. De egyikük sem talál riportot az eltűnt gyermekekről. Lehet, hogy az egész csak pletyka volt. De vajon ki indította el és miért? Szerinted lehetséges, hogy egy ilyen incidensről hallgassanak a lapok? Nos, személy szerint én nagyon nehezen tudom elhinni, hogy efféle dolog megtörténhetett, mivel ez egy kis sziget. Tehát ha nem szóltak róla az újságok, attól még az emberek beszélhettek róla, és egyik nemzedékről a másikra szállhatott a történet. De nekem kétségeim vannak az eset bizonyítékaival kapcsolatban. A helyi újság figyelmét tehát semmi sem kerüli el? Nem, ez biztos. A könyvtárbeli kutatás tehát nem hozott eredményt. A professzornak azonban sikerült kinyomoznia egy külföldi személy beszámolóját. Ez az 1960-as években íródott.
Egy angol nő, Lois Jessop beszámolója arról, hogy miként tűnt el egy tanárvezette iskolás csapat a Hipogeumban. Az áll benne, hogy a Hipogeum egyik alagútjában veszett nyomuk, amit ő fedezett fel, és ahol 8 méter magas óriások jártak-keltek. Az eltűnt gyermekek mellett tehát óriásokról is beszámolt. Eleinte hihetetlennek tűnik az óriásokra történő utalás, ám a professzor mégis érdekesnek találja. Eljött a kikötőbe, hogy egy géppel a közeli Gozo dombos szigetére repüljön. A görög mitológiában a Máltától északra található Gozo szigete lehetett Kalipszó, az óriás titán Atlasz lányának otthona. A helyi legendák szerint egykor már óriások is laktak itt. A professzor végig akarja nézni a helyiek által Gigantiának hívott óriási kőromokat. Az itt élő író Anton Ötard társaságában indul el a Gozo egyik sziklás hegycsúcsa felé. Ötard az óriásokról szóló meséken nőtt fel. Miért hívják Gantiának, az óriásasszony tornyának? Ezek a sziklák több ezer éve itt állnak a föld felett, és az emberek itt Gozón sokat gondolkoztak azon, hogy vajon ki készíthetett ilyen monumentális építményeket. A képzeletükben ezeket a maradványokat átlag emberek nem, csakis óriások építhették. A történet szerint élt Gozón egy óriásasszony, aki a fején vitte a követ. És az emberek szerint ez az asszony hagyta ott a kéznyomát a sziklában. Ám Ötard szkeptikus, és nem csupán az óriásokkal, de a gyerekek állítólagos eltűnésével kapcsolatban is. Ez a sztori nem csak ezzel a hellyel, hanem Málta több más helyével is kapcsolatba hozható. Mit gondol, miért terjedt el a gyerekek eltűnéséről szóló történet, és miért mesélték el olyan sok helyen? Ön szerint megtörtént egyáltalán? Nem, szerintem nem történt ilyesmi, csak azért találják ki ezeket a történeteket, hogy figyelmeztessék az embereket, ne merészkedjenek be ezekbe a barlangokba, ne menjenek be, mert ha eltévednek, nem fognak kijutni onnét. Ha az óriásokról és az eltűnő gyerekekről szóló mesék az emberek elrettentését szolgálták, annak talán jó oka volt. A föld alatti templom végül is több mint 6000 emberi csontvázat őriz. Hutton egy másik nyomon is elindul. A templom feltárásánál egy kis faragott figurát találtak a csontvázak között. Láthatóan egy nőt ábrázol, aki vagy alszik, vagy talán transzhoz hasonló állapotban van. De vajon miért lenne transzban? Hutton professzor hallott az egyik teremben érezhető különös vibrációkról, ezért ismét leereszkedik a templom komplexumba. Az a folyosó ott túl egyszerűen a semmibe kanyarodik. A tudat, a létezés és a tapasztalat egy mélyebb szintjére. Hutton az úgynevezett jósda kamrába indul. A különösen visszhangzó terem a komplexum középpontja közelében fekszik. Utazásaim során még soha nem láttam ehhez fogható kamrát. És fent a mennyezeten vörös okkerrel festett, egybefonódó spirálok bonyolult, lépsejtszerű mintázatát láthatjuk.
Senki sem tudja, hogy ezek vajon ősi kódok-e, amelyekkel jeleket továbbítottak a halottaknak és az élőknek, avagy sem. Ám a mintázat jóval kiterjedtebb, mint vártam. Minden irányban elindul és teljesen beborítja a mennyezetet, ami különleges jelentőséget kölcsönöz ennek a teremnek. A kamra falában egy kis ovális fülke bújik meg, amit a természetes sziklafalba vájtak. Talán egy faragott szobrot vagy felajánlást tarthattak benne az istenek számára. Ám a kamra bizarr akusztikája azt sugallja Huttonnak, hogy a hely más célt is szolgálhatott. Keresztül lehet beszélni? Igen. Mély bariton hangon hallom a saját hangom visszhangját a teremben. Rendkívül lenyűgöző ez a hatás. Ezt igen alaposan kigondolták. Ezek az emberek a föld alatt is tudtak tervezni. A természetes és művi hatások óvatos elegyítése csak szándékos lehetett. Nagyon sokat gondolkodhattak ezen az egészen. Lehet, hogy valóban a visszhanghatás miatt épült olyan emberek által, akik értettek az akusztikához. A felszínen Hutton professzor sok mindent megtudott a Máltai Egyetem egyik mérnökétől, aki elemezte a kamra akusztikáját. Manapság már lehetséges hangképet készíteni egy teremről. Éppen olyan ez, mint egy fénykép, csak a kép helyett itt hangokkal dolgozunk. Daniel Talma a modern, digitális audio leképezés segítségével alkotta meg a kamrának és fülkéjének úgynevezett hangaláírását. Az elemzés igen különleges minőségre mutat rá. A kék a fülkét mutatja, ahol a mély frekvenciák kapnak nagyobb hangsúlyt, míg a zöld a szoba közepét jelenti, a vörös pedig a hangstúdió átlagos frekvenciája. Könnyű észrevenni, hogy a hipogeumban a mély frekvenciákra tevődik át a hangsúly. A tesztek azt mutatják, hogy a kamra különleges akusztikus rezonanciája a fülkében a legerősebb, ahol mérései alapján a hang 110 Hz frekvencián rezeg. Hutton meg akarja tudni, hogy a frekvencia felfedezésével vajon kideríthető-e, hogy mi zajlott a kamrában. Ezért egy jó tanács nyomán ellátogat a Máltai Egyetem mérnöki karára. Kenneth Camilleri professzor a gépi intelligencia szakértője, ám kutatásai az emberi agy külső ingerekre adott válaszainak elemzésére is kiterjednek. Huttonnak pontosan ilyen laborfelszerelésre van szüksége. Foglaljon helyet. Camilleri különösnek találja a kísérleti nyúl szerepére vállalkozó professzor kérését. Kenneth, elmondaná pontosan, hogy mik a szándékai velem? Egy sapkát teszünk a fejére, amin számos lyuk van, és ezekhez elektródákat erősítünk. Nyomon követhetjük az agyi aktivitását, mi alatt ön ezeket a hangszíneket hallgatja. A sapka felhelyezését követően a tudósok a professzort egy sor elektronikus hangtónussal bombázzák. Ezek mindegyikét különböző frekvenciára állították be, a 110 Hz is köztük van. A berendezésekkel az agy hullámait figyelik, és az agyműködés bármilyen jelentősebb változását mérik. A berendezés azt is regisztrálja, hogy melyik agyterületet és milyen mértékben befolyásolt a hang. A professzor agya a legtöbb frekvenciánál nem mutatott jelentősebb reakciót.
Amikor azonban a hangszín eléri a 110 Hz-et, a korábbiaktól eltérő eredmények jelentkeznek. Látható, hogy amikor a bal halánték lebenyre koncentrálunk, akkor fokozatos változás történt egészen 110 Hz-ig, ami azt mutatja, hogy a hangfrekvencia 110 és 120 Hz-nél tényleg változást idéz elő az agyműködésben. Úgy látszik, a teremben mért akusztikus frekvencia jelentős hatással van a bal agyféltekére, kiiktatva a nyelvhasználatot és felerősítve az érzelmeket. Hutton professzor számára ez rendkívüli felfedezés. A fekvő női szobor talán valóban transzszerű vagy önkívületi állapotban ábrázol valakit. Ám Hutton meggyőződése még most sem teljes. Van egy bökkenő, ezek egy szintetikus hangok, igaz? Pontosan. Az ön által a kanapén hallott hangok tisztán szintetikusak voltak. És ez mennyiben tér el egy valóságos emberi hangszíntől? Jelentősen. És ez ugyanolyan hatást gyakorolhat az agyra? A kutatásainkban erre még nem kaptunk választ. Bármi is történt abban a prehisztorikus kamrában, bármilyen hangokat is idéztek elő, azok biztosan nem elektronikus hangok voltak. Hutton professzornak emberi hangra van szüksége. A folyamatosan 110 Hz-en szóló frekvencia magassága az emberi hang tartományán belül található. Ismét Daniel Talmához fordul segítségért, aki egy hivatásos baritonistát hív a stúdiójába. Ez a kérés is meglehetősen szokatlan. Lehetett ilyen hang egy történelem előtti pap éneke, aki egy temetési vagy áldozati szertartást vezetett a csontvázak között ebben a teremben? Hutton a kamra akusztikai viszonyai között is hallani szeretné a hangot. Talma a 110-es frekvenciájú baritonhang és a kamra fülkéjének pontos hangaláírásának kombinálásával kísérelte meg reprodukálni a hatást. Először például egy normál stúdióban helyeztem el. Most átkapcsolok a fülkére, és ön meglepő változást fog tapasztalni. Ez félelmetes. Igen, felhangosítom egy kicsit, hogy kellően hallja. Még senkinek sem sikerült felfedeznie a máltai prehisztorikus végzett temploma valódi célját. Hutton professzor azonban úgy érzi, közel jár a megoldáshoz. Bármit is képvisel ez a kísérteties hang, Huttonra hipnotikus hatást gyakorolt. Igen, tényleg hihető, hogy ezek rég meghalt ősök vagy istenek hangjai. Ám van itt egy nehéz kérdés. Vajon akkor is ugyanígy visszhangozna a terem, ha a padlóját több mint fél méter magasan emberi csontok borítanák? Nos, valamelyest megváltozna, de főként a magas és középső frekvenciákra lenne hatással, ha azt feltételezzük, hogy a talaj meglehetősen puha. Talán valamivel sötétebb lehetett a hang tónusa, mint most. Nos, normál térben egészen megnyugtató ez a hang. De én nem egy normál térben szeretnék lenni, hanem megpróbálom oda képzelni magam az adott helyre. Felerősíteni egy kicsit? Édes Istenem, igen, ez az. Ez figyelemre méltó. Ha valaki lemerült ebbe a halálos alvilágba, az elméje és az érzékei biztosan másként működtek. Talán éppen ez volt a hely sötét célja. A helyet, ahol járok, csak egy halványan pislákoló lámpa világítja meg. Több ezer halott ember csontváza vesz körül, talán életemben először. Ezért az idegeim annyira megfeszülnek, mint egy hegedű húr. Teljességgel szokatlan élmény. Férfi papok kántálnak az emberi csontvázak között, és a holtak szelleme visszhangozza őket.
A templom temetkezési hely lehetett, vagy még inkább embereket vittek le ebbe a bizarr, visszhangzó alvilágba, és ahogy az iskolás gyerekeket, őket sem látták viszont sohasem. Narrátor Mihályi Győző, munkatársak Szűcs B. Alíz, Férentál Bernadett, Horváth Zoltán, Vigvári Ágnes, Derzsi Csilla, Koch Zita. A magyar változatot a National Geographic Channel megbízásából a Masterfilm Digitál készítette.